Így élvezett haszontalan cserét. Reggeltől estig egy helyen ingyári néven mozdulatlanul. Szoborhoz jövő válvány tőlem. Orcám szégyen bírjával kigyújtott, tűrve tűrve még a durva sértés, tolakodó személyetlen kísérés. Miért nem haragszok? Bosszú vágya fut. Akárha járok, mindig mindenütt fölbukkan ő is, ott terem a nyomon. Mellettem, mögöttem nyomokban. Hazudolom, mert elsőnök. Ezért nem volt nekem a kicsit? Sosem tudok, mert oda is követ. Botorban szenvedélye kerül. Figmába oltárt megszentelt követ. Az Isten háza az se szent. Parancs ellen lázadat. Amíg imádhatok az ajtót, érzem, hogy ott a szemre adta. Későn bírom forró tekintetét, úgy éget a ruhán keresztül. Én elfordulok a keresztül, amit a térdel és oltalájt fel, pirulat. Szilvia, hidd el, nem vagyok így, de bárcsak engem üldöznének így. Leszállt a napnál, ő még egyre vár. Kacérjáték, hogy onnan figyelj. Az udvarlás nekem szól, ne feled. Az erkélyről Janet-e jöjjön már. Érted? Nem ő sem maga. Jó hírem. Gyors látom, én nem vártam látva. Hogyha megszaladt, hiába kergetem utol megére. Az ott lent, menjen Isten hírjön. Nem is tudod ki ő. Nem is. Pedig de. Nem az, hogy elvizétel, hogy oltam az. Nápoly királyát mellett itt vitézi szolgált, akiben zsenge koralottam. Volt háborúban éveik lezőre. Fogd be már a szádat! Szemforgató szomszédaink a bestéknál, védne vele együtt emlegesen. Pusztuljál oda! Mindenki tudja a városunkban, hány nyárból és erényes asszonyunk van. Igaz, a számunk nem valami nagy, de első köztünk nem vitást tervez. Vitéz urad a Szentföldön csatázva, magány közéltől a Krisztus értesekre. Házad ajánlva a szent tisztán háza. Bőjten imával jó cselekedettel, kivel szolgálod a világnál? Tudjuk, hogy Itália büszke? Mondja, hogy összön. A szűzben. Kezem nem venném senki ért a tűzbe, de érted, minket tök boldogan. Hagyjátok abba. Vannak nálam még sokan fiatalok. Szép vagy. Ez nem és fiatal vagy. Én csak azt nem értem, hogy aki ennyi bár a léges, a szerelemre csöppet sem éhes. Panasztám a Bibliának tartani. Aranyat ír a régi mondás. Mikor a vágy a fületbe heged, haragja jó Isten, egyedül. Így hasztalan cirogott földjárt. Közben gyárja a szűzjárt. Ócsó dicsőség az erény, ha sem honnan sem fenyeget veszünk. Könnyű neked, ma mit csinálja ki? Az urat meghalt, de az enyém él. Az enyém is, ezért nem így nélkül. Mikor mellettek egy magukban nélkül, s jön egy szerelmes. Ma mit csinálja a százszorítja a csókrál a száját, mint a imára? Hát, ostoba. Igen, tudom, te létre vagy nem ente, de tudom azt is. Isten megbocsát azok. Kik sokat szeretnek? Ez a képesség. Most is imádkozik, mi kell szólni?
Vigyázzon, én ne félj. És köszönöm, hogy mi vélünk tesztek minden jót. De légy te sebes, mert meg is hálájuk, drága anyja. Sok csókai, az nem tud valami. Parancsolsz, itt a fogadó. De tudsz, hogy elvettes az? Az új rövén is, nem csak a fogadó. A szóper itt a kis ujjamban én. Hogy jár a szája? Lassabban, fit? Ahány az asszony, tudjuk a jót. De köztük a legbölcsebb is jó. Így vajon kérni bölcsünk éve. Hallgatni bókot, ezt egyé sem mondja. Dícsért, tömjéles, tízet. Száz szónak is vége, a bozsánna a Hálegúr kávulatában mi mindenre megyünk. Mert mi csak arra viszke, milyen nincs. Círia okos nő is, elköltse tiszta. Mert ki nem fogsz egy hamar, dancsos beszédet tőkkel venni vissza. Tisztes házától mentel áza van. A cifra szóval tömjénéki nem kell. Hát nem sovallja fejét alatt. Nem csak kenyérrel létszem, de majd ennek álljon el. Jaj, megnézzem, szép a szemben. Demétria, ne félsz, rád, gyűrű, tő, rubítos diadém, élik hajam. Miért nem az enyém? Jaj, ez emelkedő a jó szerencse. És hogy vakít a sorsú drágakő, tartás szívvel már nem láttam. Mind nem es hozzám a lányokat. Nem es nagy összejönnek, gyűrű. Ez postó, csak hát a nyilván. Hát? Majd csak elfogadja. Akármi ilyenkor elkölcsös hideg, csak megkúrva rá beszéltek. De hogy gyanú ne fogjon, itt-ott nem árt, ha bocsároltok, összeszívtok. Szóval hallgatok. Ki vagyok? Ha van már, kiház, magáz, orgáló, amivel jár. Túl lenne rajta kézen. Vigyázzatok! Mi a szívja jön? Ki ez az ember, és itt mit keres? Idegen kalmár, észteres. Hangyam vagy, ő sárban egy keresztény gyűrűjel. Megmondtam, hogy ezt láttam, hogy a házba idegen nyelvez. Úrnőm, megbocsáss! A bűnös én vagyok csak. Én könyörögtem végbocsátásért, ott ékrámmal néked ugaroljak. Akármilyen halom, csak cifranom. Ezzel a sátán inkább a rossz van. Gyerges, nyom már azt, mi ide hoztam. Úton vagyok 9 hónapja már. Az őszre féljött a tavaszra nyár. Nápolyra Píza, Firenzére Róma. Vedd meg a fogi, olcsó mondod. Kalmár, hazugság, szédítés, mese. Nem kell a bolygó. Nem kell ezt keresed. Elég, elég. Olykor haszonnal jár a jótét. Igaz, nem árt a háznál az arany, sokáig. Hát az sem haszonnal. Neked kell egyik cselle. Rajtam fekély a cicomással. Mégis találom, meg kell kézdeni. Nem egybe készült, mint a hány darab. Kinek kínáljam, ha nem annak, aki tündökből, mint kétül év alap. És az Itáliában azt mondja, leggazdagabb leszel nekem. Te ki is meg tudod, azzal mit segít lesz? Ezt a smaragdot mért szemek közéhez. Melyik az öldetlen? Híres bizánci is elcsiszoltam. Vidd az észre! A bókjaidra sem vagyok kíváncsi. Ennyi azt mondom, megnézni sem mered. A bátor veszélyel szemben néz. De elfűnj ügyesen a bölcs. Nem vagyok kiúk sem mostok. Fölös beszéd, de hát időt ne felejtsd. Gyanús portéket, vidd! Vidd mások! Gyerünk, gyerünk! Jóságos segéd, vajon esett? Semmi, semmi. A holmimat szeretném összeszedni. Kérlek, ne mesélj, hogy egy segítség. Vigyázz a szemedet, kiválj! Jó, jó, megyünk. Majd oda bent, mindjárt az összes kutyáit.
adott rá, s te téve, amit csak kívánsz. Lassan, nem. Egy minden, fogja és maradsa több. Minden, minden? Megháborodtam. Én hallok nagyot, amit van. Ingyen, ingyen itt vagyok. Valon szokás ez, nem kalvás szokás. Ember, gyanús vagy. Úrnő, megbocsáss, nem én adom. Azaz, hogy én, és mégsem én. Jaj, hát, ha nem te. Kitaláltad jó gazdát, szegény agárnyi pénzben. Annak százszor, ezerszer ennyit. Sokkal most vagyok. Egy szabadért, amely fájdalmat ennyit. Te átkozó kerítő, ezt mered? Belátház maga! Ma, hol emberek? Cseléderén már véres a veletek. Csanettel mondanám, akik szerettek, gyertek, segítség! Fállottál! Csöndes! Csendesen ülnök, terveled a házat! Még mindig itt vagy, sátán követek! Nyilvánom, túl lefélem kerét, s úgy könyörtől. Nem magamnak, gazdának csupán. Szegény beteg magyarnak. Hadd vissza a múló tűnő életét. Már-már faludi, rabja szép szemetnek. Célre hívtál? Ám. Kedj fel, te is meg. Meg ne lásson a templomban utcán erkélye valót. A gazdát is. Nem tebe van. Kár volna ért a szép és fiatal. Nem esik ész jó, és téged szeret. Mit köszönöm? Jaj, nem ismered. Mióta szempár templomában látod. Se nappal, se éjjel. S volt beteg. Belepusztul a szerelembe. És te öltöd. Valóban. Egy jó szabadra meggyógyítanád. Keserves éjszakáit, hajnali rólad leszek. Hozzáfogászom. Egy szó, csak egy jó szót az engedelem a szenvedőnek az, hogy egy szót, amely megért, jó, szerint. Jó szót, mikor bemocsolok oly gazdó, olyat kritom ezzel itt, nehéz, hogy először ravasz mesét. Mi van? Férfi bölcsesség. Hol fogadnak, hogy nincs a bújja szónak, pénzt az estékbe, észre holott? Az meg nem is, akkor a miért. Akár egy Péter, nem a pénzek. Könyörgünk, úrnőm, ne tétovász, nem tétkezel, ha véle szóvász. Gazdám cserébe mit segél? Úgy segítsek jót, hogy gyümdessen. Másik segítsen, és elkárhozza fél. Négy úr magadban kisítő. Az alamizsda sose ül. Az angyalok lány csak fölhívaj. Még véletet kér, számunk kéri majd. Bocsánat. Megem. Azt mondom. Azt, a szívedre. Nem a szívedre. Tiszta a szám. Csak hódolás terén hajánlom. A Madonnára esküszöm szerelmet. Ahhoz nincs. De hogyha néki alatt, egy szó, ne vagy. Jöjjön el. Azt mondani, hogy lesz fogadó. Jó, látom. Kállottál, hamar az es. Barátaim, tőlük
Kicsit sokáig készülöttem arra, hogy érdemes szerint fogadtam. A kísérő jó is az öröm. Jóságodat nevesülök, köszönöm. Régóta nem volt részem semmi jóban. A szolgatók. Mi van, nem hallgatsz? Vagy úgy, a hölgyek megzavarnak? Hárman, egyenre. Sok az anyagyam? Csiszolt elmétek csípőt villanyt szép hölgyeim, rám az romikár. Fájó sebet kaptam, gyakorta már. Menjünk fel, majd megyetek csak. Ha az a szó, melyik kiért, nem könnyű bó, nem bizonyú az ember, de tiszta és igaz szó, nem hamis. Miért ne hallanátok meg ki is? Így van, más végez. Így a szó. A szó, mely alkalmon fakad, oly tiszta, oly igaz, mint te magad. Te vagy a szó, szabad kimondanom szép nevedet, szépséges Cilia. Hintem, mert jól beszél a Dalia. Ha van a földön valami igaz, valami tiszta, Cilia, te vagy az. Igen, meg tudjuk, hogy mestről van. Hallom, beteg vagy. Búcsúzni sokat. És azt hiszed, nem ennyi hozz bánatodba, hogyha néktől álltam azt, hogy miből jöttem. Hát jó, beszélj. Nem lennék jó keresztényem, nem segítenék a számára. A hallgatáshoz több öröm van, mint a szóhoz. Szólnom, hát minek? Ha nem szabad megfogadnom, szeretem. Egy szót se erről, megígérem. Szeretem. Tiszta és igaz. Szeretem. Nem tudom, mi az. Megmagyarázzál és megérted? Nem, ne biztos. Te se fáradsz azzal magad, hogy megtudod. Hiába mindent hallgatod. Itt szerettem, elhetsz. Számomra több egy férfi nincs. Nem kell a szerelmük, nem kell a ti is. Ti is megérted. Itt a falat kenyér golyagról. De régit ez volt. Féltem, szeretem. Kérőd azóta hatóban eredik a szerelem. És most is van egy Marina. Gazdag úr, ahol sem megy. Nem engeded el a szerelmet magadhoz. Bőz porkolába, zsarnokod az emlék. Nem tűnnek új szerelmet, és szerelmét. Őrizz, vigyázz el. Nem. Fénytől, örömtől elzárt, vigyázz, hogy ne lehess már több, és most se boldog. Jaj, hogy szakasz. A férfi mindig. Hazugsága csírta, könnyed hazudni. Kemény a bát, nemes hölgy. Higgyed el, tudunk ennél többet is akár. Tudunk viselni, mint az Isten ránk mért. Tudunk harcolni Istenért, hazáért. Áldozni életet, ontani vért. Egy asszonyért, egy álomért. Valamiért, ami elérhetetlen. Tudunk tűnni szányszögettel. Van az kesemben kint elfogadva állni, meg nem irogni, történjen akármi, szemben nyilván. Ez minden? Tudunk nem csak beszélni, elnémulni is. Ha elmondanom, hogy ti jöttök, mit érzek, hallgatok inkább, és titokba vérzek. Ki bűnöm, hogy szeretsz? Ki bíztatott fényt, értető helyet keresni ott? Hát újra bús, vetétség és akarok. Jártál utána, megsalálod. De hogy a bűnös enyapát ne vár. Vádolni nem csupán szeretni merre. Mondd, hogy éljek hangot vigasztaló zenél nélkül? Ó, hogy se jönnél hozzám feleségül? Nem, mondjam újra, nem kell senki. Se te, se más. Tehát nem érted, hogy nem szeretnél. Hiába, később. Te vagy számomra az egyetlen. Rúta, brutja volnál, és gonoszod a kémköves fokolnál. Tudnál, átkozott hamisnak. Téged szeretnék meg még. Isten megállja. Sajnálom, nem esküvész. Kívánom, hogy Isten nagy vállalatodban megsegítse. Hogy megvigasztalítja, és elvállíts. Köszönöm, asszonyom. Megyek. De mielőtt elhagynám a házadat, útra volnak tőled egy utolsó nagy kegyet. Hadd kérjek tőled. Mit kérsz? Mondd, megfogadom, nem utasítom vissza most. Ahol nevethetem, itt, Piemontban, régi vagyom már, sok százados népszokás, és igen megható és kedves szép szokás, hogy mikor a vendég útra kell, nagy útra, mert ő többé soha vissza nem tér, a házunk nője, mint testvér a testvér, testvéri csókkal búcsúztassa el. Cilia utamra is így lesz. Csókolj meg, kérésem csak ez. Tűnött. Megvan te? Megtagad? Bocsánat, összeszólnom, ha szabad. Mondosan sok. Toledo, Monterrey, egész pillanat.
Mám is megadtam. Én nem magasztom. Vigyázz! Hát mások az, hogy csókol egy cselekedet. Valóra vált a szép csók az égére. Vakoni bírsz, 70. Fizetsz-e van, mikor fizet? Kér akármit. Jó tesz. Eledig könnyű volt a játék. A drága kő hit már van. Legolcsóbb annak, aki adni kész. Nekem keves. Több keves. Ne cifra észre. Mást és többet adj. Akkor talán még nem tudok. Mindent, amit kérsz. Vélem. Életem. Csak add a csókot, Cilia, mi az áll? Megadod? Esküszöm? Esküszöm. A szűzanyára. Pusztuljak el, ha esküj megszegem. Fegyver ne forgassak többé csatával. Pogány raktartól ostorozza a hátra. Azt, amit találja a csúfalába, amit megfogadta, amit dobom. Nem. Te mondtad. Úgy. És most mit kívánsz? A csók. Most vagy utalni. Három évig néma. Most van,
ablakon át. Úgy vált a büszke hölgyét, vigyázz a ablakát. És mint a zsávatól, elfogytám volt. Viszont a jó nevem te, és ez nekem megért. Hozzád sietnél, meggyógyítanád. Hozzá? Hová? Pannóniára. Futóbolond, te!
tudunk gyógyítható. Mi némaság elmondítva van. Beszélni nem tudik, vagy tudva akar, mint szerzetes, ki tett nagy fogadalom. Azt neki senki sem fedezte be. Bocsánat, az. Ki nyelvén húgolja meg, mi írja van. Jutalma százszor százalat. Megadja Mátyás magyarok királya. Jó, a százszor százalat. Azt nézd, jó volna, kutatta már egy év alatt, sok-sok hozta már. Segíteni rajta egyik sem tudom. A néma egyiknek se látta használt. És most mi meg? Megmondom úgy, ha megyünk. A szerelem vagy a ravasság. Leghamarabb meg együtt, mint a kettő. Téged nem vagy ravaszni. Vagy hozzám. Akarsz, a néma megmondom, most beszélni fog. Bolond beszélsz. Sikerül magadnak hódítod Mátyás királyt. Fél világ királyát, hatalmadat ünneplik és csodálják. És büszke lesz egész Itáliát. Ha sikerül, beszélj is volnak. Én, ha célja volnék, megkísérteni. Így és dicsőség, kincsen, szörnyű halmaz alatta. Mátyás bőven megnyugalmaz. Ha sikerül. Te néked sikerül. Megcsókolakkal, sonyjelőre, gyöngyönnek, édes húgognak. Hol lesz Beatrix, ki ott a tróni? Udvarban is lehetsz még udvarában. Ne kísérte se! Mi lesz, ha varázslat nem? Mi lesz, ha áldás nem fogad varázslat? Ha rád vagy egy szer. Ha nem bízol magadban, el se menj. Bizony veszélyes ez a feladat. Nem mondta meg? Mi fenyeget? Ha nem szólal meg a levente, Sötét Lajos elmehetsz nyakadat. Miért tetszik? Tiszta munka. A herceg utcát a király megmutat, s kemény szavával meghozva a törvényt. Jó hadnagyját hiába megy a törvényt. Kinek csütörtököt mond ronytudása? Kudarca ingyen többé el ne fusson. Sötét Lajos kemény kezére jusson. Bitó tövében, sírját magát. Nincs kegyelet. Kudarca gyere. Mondd, mi az? 20 000 arra. Szép, nagyon szép. Nem mindegy a meg? A feladat csak most kezd érte. Círja, bolond volt? Miért van még bolond? Ha a siker nem ördögült ajándék, meg is jut. Akkor szép. Hiszed, hogy meg tudom gyógyítani? Mondd. Hiszem. Tudom. Szevemre vessék, hogy nem segített mondta, hogy tudod. Hírem ajánlok hozzám ennyit. Ilyet vinni rá egy jámbor kötelesség jó. És Mátyás néma hősét szólásra bírni. Érdek és dicsős. Nem lép az én mondja. Drága volt. Beatrix mellett udvarolni. Mihely szabad. Sikerült. Sötét Lajos lábához szólt, vagy 20 000 aranyát fizetett. Kapitán, utazott, és jelkesett. Kocsi tovább megbízható cseréjét keríts. És 3-4 fegyveres, ki öltödik, mikor leszáll az est, és kóborkalandot raboljára. Igen, ez így jó. Nagyon tudja, hogy fázolok hozzá.
szerelmetlen a bozorgány, én ma sem vedem. Uram, van nékem. Nyíresség, uram. Névvel te uram, te vagy az őkből. Szabad? Jövő éve álltam, hogy nem is hallatszodat jönnek. Isten hozott mi állam. Kihallgatásra rendben bölcsőjön. A kápolnában van. Majd csak fogad. Zenét hallgatom. Kiszállják az ördög barjára? Mátyás derékkal nagyobb, a Néma Péter. Ez az? Hallottad kivét. Ez az? Hová? Ez az a Némán Itáliából? Ez. Sok köstette harcolt, még kirangot hirdele. Sok csodát? Mi Némán cselekedte? Nagyon szomakot érte. Vajon orvosulat lenne bajom? Isten tudja, hol azt nyavajat. Nagyon hadd el a szemekokból szomúságtól, jó zöld partok próbást tenni. Hinni, hinni mindig! Mádom őt a hegyre adta kincsét, hoppá született a tudzatra pincét. Kiörültök a gazdák maradnak. Vagy megiszunk. Jó gratuláció, Isten áldjon! És te igedős, szerves a gond barátom. Vér és italmusz, hegyke, hajrá! És ezek zúgódni velem, hogy a királyné nem mondod magyar el. Egyéb se kérem. Csendesen, te tarka! Asszony beszélnek, se füle, se farka, de csak kiállt azt, hogy Mátyás füvet. És hagyd az a politikát. Másról van szó. Másról? Tudom, Bátriz kedve és bizalmas fel ma is. De az... Itáliából felkerestek engem. De jó orosz. Bizony, az vagyok. Zord nagyobb közé, kedves orosz. Segítsük egymást, messzi idegenben. Ügyes, ha voltál. Szólj, mit tudom? Először is ügyökről tűreztem gyűrűt. Ez az első rendék, melyet sok követnék. Tomán vagyok a vendég. Előkelőből a dalgyönyekhez a dolgos ürgős. Nem idő sokáig. Sokáig. Jelenkezési ceremóniáig terülítsd meg. Én, uram, hogyan? Az a te dolgod. Intézd okosan, hogy a nagy királynéhoz még maga jusson. Ma még, uram, mi és miféle jusson? Hagyjál jusson, ne törődőre. Van kvércet ajánló levele. Csak jót akar. Jelensd be, és öled meg a Robert, okay.
Erígy ki hozzá, szép olasz beszéddel, biztos? Mit is mondjam? Csak annyi, később értem én. Kedvemre van minden, amit csinálsz. Ezt a Weinburgot is hogy kiforogatod? Csupa derű a város, csupa nász. Olyan gondolod? Most világos. Mióta itt vagy? Minden, ami véres volt, virágos. A falat jobb vízű és édesebb az állami. Vágy! De alá automáció. Ki a vadás rendeltél királyra? Kegyes királyasszony. Isten vagyok? Igen, tudom. Elszégyed fiúkat. S míg betömjük a cudarjukat, csak fiú jó reménnyel foltozott? Megvagyunknál is régóta vendég. Olasz hazámon végre hazamenni. Dánim mennyasszony, otthon egy mellett a felvárában. Türelem, Tomáció. Rózsán is türelem ellen. Uram? Sies Budára, mihely tudsz? Ma rossz idő járik a pénzre. Igen, Isten barátra nézve. Nem igazadó sem a tizet. Dugott erszényét meg nem ígja senki. A pápa is csak ígér, és nem fizet. Agáti hadd a gyékben most jelentik. A fekete vigézek szúrgódnak, késik a sor. Nincs a megkiadónak. Nagy a dicsőség, kicsi a gyere, s a háború vendőjét tömni kell. De mit ígértem, nem felejtem, jó Márció. Meg lesz a hozomány, csak türelem. Majd megkapod Budát, itt annyit írtál, de Vigyiszek Fákis, Matié Vigyiszek, én megéled azt is. Mihelyt az áldás pedig megéled. Értem, kire? Sies Budára, adném a Péter rovat szekert, és kik elkísérhetek, némely katonát. Isten vele. Budán majd újra. Isten, jóra király fel, újra dicsőta. És betemben? Szegény nyomáció. Tudom, nem kell. Minden olasz közt. Ez az egyik jelenet van. Végre hazamegy. Ez ellenet? Csak a bak nem látja, János bezuszítja. A fia bak ne látja, ez jóra szépen vagy. Fia, de anya nem királyé. A fiú mégis a királyé. Nincsen gyermekem több, János az egyetlen. Hány bukkommal megint, nem virágos. Szegény belfogsz, bélbogod neked. Már felsőt, fenyeget. Nem fenyeget, tudod jól, fölfogtanak hamar, ne haragudj. Erről ma többet nem beszélünk, hagyom itt. Királyom. Béke. Ki háborgat megint? Hagyom, mondd, mit akarsz. Mit remelsz? Az, ez, dajtán, nyugodj meg. Az meg ez, gyerekszporoc, mint csapdával a róka. Kiküld, rémek, török! Nem, egy is az magam jöttem, királyom. Mivel? Nem esik a gyárok hajtód előtt. Kérdés meghallgat esetben. Holnap? Mit állsz én? Sok száz akadályon keresztül harmadnak jött. Itáliában. Lá, olasz? Mi szantén vezetnek hozzá? A tirenét, hogy Budán nem találja, hogy akkor küvettel útján. Csak az a gyanús, hogy aki hozza meg, de a király nem úgy kívánja. Fáradt utas, olaszt az ember állnak. Jöjjön. Ó, drága Nápoly, szép partenopé, urus dulcissima, feléd hány sógajom száll, hány ima. Mióta szorban hiányom távol hazámtól, könnyen látszottam a párnám. Magyar királyné vagy Beatrix, lelkem nem búcsúj, az is valami. Lép közelebb, nem esetleg. Szólj, olasz vagy, mint te, király. Szeretem, hogy az vagy, aki olasz, nekünk nem idegen. Ki vagy, mi vagy? Alázatos cserélhet. Tiéd a kállat. Még oldalattal gondolod elég. Ilyes, amely minnyáj kell vagy. Krisztus vagy. A szentető jól tudja, ki cselesz. Áldás volt a tudám, nem. Nem a felséges pártfogása kedvez, hogy királyos mondja, hogy az szívedhez. Kérlek, nyugodj meg. Ostan! Mi az? Sápadsz, tüzelsz, orcán rögl a sírás. Mi lehet királyné? Ó, fenséges írás! Cicerón jelmény, mennyeim igaz! Ó, drága óra! Ó, boldog óra, drága Pergament, a pápa! Mit üzel? Csodát jelent! Ezt akarod? Ezt. Tudod vagy mert? Tudok királyné, és mert tudom mert. Agáti Péter régen is volt. Valamikor házatlan ide volt. Szívem miattam a régi. Tudom, hogy a korosan.
sok balga, tudós, mágus, kuruzsló és tudályos arca, s elbulogott mind szégyenletes kudarca. A sok balga bölcs mit hiába magát? De én megoldanakos ezt mondta mind, s mind hiába. Ej, téged is csak ellopítok ők. Többet tudok, király, mint tudtak ők. Kis tűnt a pápak, ő, mint Krisztus pápa. Ez nem Adeptus, ez nem alkimista, ez Ján Borassa, szíve lelke tiszta. Isten nevében csodálkodva lesz, Matthias. Hatalmad vagy csodás? Mi a kis? Szent hitel vagy rakmányos? Ki van? Csak azt. Semmi más. A levegőben szeretet osztó, üres szavak ezt, végre egy a bossz. Azt, csak azt, semmi más. Ne végezz, amit ki tudja. Ha tévedsz, s hamis ajándék, megadod az állát. Én vállalom. A hóhér bárja már rá, miként mitól hitvány férfi. Kiadnak, amit ígérnem, uram. Jó hadnagyom sokáig tűrte békét, jött meg kurusdó kókusz-kókuszát. Én nem tűrünk, elég volt, nincs tovább. Legjobb vitéz, büszke Dani. Ingyen kínokra várt, ki nem kiállja? Aki kudarcokba a halál fia. Tud meg, ha nem tudod. Tudom, kívül. Lásd, hason, hamis próféta, mindabban, ahol vette a próbálkozást. Egymás után mindállal. Mióta nem csak a 10 000 öreg kecsegre, de büntetőnek ott áll a vitó. Attól csak 20 000 arányt váltak. Az egy szívem királyt, nem? Milyen jól volt? Pedig szép fejed lehúg a kockáta ügyetlenül. Hiába vagy szép és elégedni. Rád is kisúgott kérdám. Ezt hadnagyomnak így ígértem, állam. Kudarcodért halad. Ki vagy lelő a kettőt? Felség is király. Tudtam, olasz vagy. Már vártam ezt a választ. Király. Adja ég, hogy oly tudós légy, mint amilyen magas. Csak arra kérlek. Majd azután jöjjön a gárdikat! Szívedben jön valami? Igen. A próba aggaszt? Azt csupán, hogy 100 csalódás, 100 kudarc után ígérjen gyógyulást akár. Akár Péter senkinek sem állt ki próbált többé. Senkinek. Nem sem. Azt mondod is, nem? Baj ez a szerencse. Éppen ezért lesz hagyhatókkal. Miért benne az? Aggódni fog miattam. Azért nem állt, hogy megújjon bajtól veszem. Hogy hóhér veszem. El is fejlődik. A nevemet meg sem hallja, meghallja másik. No lám, csak ennyi a csodás hatalma? Hatalma egy kicső, a király. Légy velem, tényleg. A pápa küldött, a pápa megtanult. Bűvös erővel visszakodva jött, hogy levegyen fejlődik. Csak akkor lássam, hogy kiment meg, mikor vállalt, hogy végigjel, végig. Magyarok király, ilyen játékot játszok egy idézzel. Ha húzol az baszarkány, mit megfelelsz? Királyom csillapolt. Magy szent atya, a nagy fej oroszlán ezt a boszorkány. Az a kutat az ám volt a hosszal. És megírtam, hogy... Olasz tanítás. Nem baj, hogy halálok ezt közelé, ez jó célodás. Az én világom jól lehet nem ez. Lássuk a próbát úgy, ahogy kívánok. Így a törött király. Így szeretném, és hogy a kegyes csalás mint jó keresztény, és bátor vitéz, a Gárdi Péter bűnünk megbocsátja majd. De nem én. Életed az állam, jól vigyázz. Király, köszönöm. Vigyázz. Út. Jó van nagyon, a Gárdi Péter. Kegyes királyé. Isten megérint hatalmat, melyen megszólal a néma, és hangjának felhívja újra cserél. Híres módosan beszélgetett bűnt. Csak mosolyogsz, Jámbor, mindenben. Makacsúzódozásod ismerem, próbálatod, és senkinek nem állsz. Nagy kérlek, kérünk. Kegyes királyné, vízik és remél. Áld ezt a próbát, áld a kedvemért. Köszönöm. Én is, aldagárni van meg. Ha nem váltja be az áldozat, mit ígért, kezed van, legyen rabok, bűnhődjél úgy, ahogy nevesz. Úgy hát, királyom, hogy az oldal. Lát, nem érted? Élő valóság ez, nem kis. Ez a nemes, ez az orvos. Azt mondja Isten. És azt mondja, senki sem tudja nála jobban, hogy a nagy nyílóság. És tudja azt is, hogy mi a varázsló. Amíg mi itt imádkozunk téged, te áldozunk vele. Úgy, ahogy ígérted. Jó, hatalmat. Agyarok. Sárga csatában
Okay.
s a győzőként. Jaj, hogy gyötörös magas? Neked kevés ez? Az életem a vesztőhely? A hóhér bátorány kell? Oly szót keres, meg fáj és megadás. Boldog leszek, mikor a számomra várom. Mert szó, a hangot hallom, és élek, élek, hátulok. A hallgatáshoz több az örömítsen a szóhoz. Megmondta neki, de nem. Így mondta, így. Te is emlékezik. Te sem feled, semmit, soha semmit. Sem azt, mi fájt, sem azt, mi elhít. Neked a távol mindig csak közel. Akkor a csókot nem feled. A csókot, melyet túl sok pillanatban útra vannak, írgatosan. Kedvezem, add nem most örök, engedd el. Szájét letártam vértől a pecsétet. Ezt a pecsétet csókot. Már mi fiam, amit nem érjük az utatás. És megtudom, és kedves szépen. Lehet. És most mire jó kérség van? Csak arra a címet.
Már nem is működött. Mikor a német nem világos szigeten, végig családokat, boldog élet, korányházban, az
Élet című. Fenyeket magyarázza. Baj légy úgy, mint vallottál nekem. Nem én van. Szeretted. Miért nem is tudtad fülébe forró titkodat? Mit tilt ki az, hogy elmondanak, amit szeretsz? Félsz? Nem mered? Talán ő is szeret. Nem szeret. De szeretted. Akkor még nem szeret. És a csókon érted. Ja, kegyetlen nagy fogadalmat vettem tőled. Tudom. Tudod? Na, te elvárnás érted. Egyetlen szó. Az, hogy szeretett. Csülte, csavartott, elhallgattad. És ő csak várt és várt. Így képzelem, ha meg tudnál. Akkor nem is vagyunk találkozni. Én már megérkeztem. Én már, mert nem szívek. Szívek nem adtam. És kegyelem nem. Véled? Nem esetleg. Ő sem adtam. És bűnt, ha tudtam elkövetni bár. Úgy hallottam. Végeztem. Mint én. Csak annyi veszélyesen kezdett. És ha mégis ő... Hiába, már nem az. És akkor te mondtad el, amit mit volt. Elmondom. Szeret. És ma mutasd az. Maiért Cília, ölelő karomban úgy tartottad, amit drága zsákban, és nincs ezt tudottam. Nem voltam se siket, se néma, és fúró csókönyi közt azt, hogy ígérgőt fogtam el. Eztelen csókönyi közt azt, hogy ígérgőt hova lett. Már megint ne beszéljél? Nem, nem, beszéljünk rá. Édes szerelmes dolog, hogy ilyen. Szeretni a bajokat, drága szó. Voltam egyet, alá lehet az élet. Terülcs élet, korányi lázom.
királya, boldog. Hadd hát, parancsom ez a fény. Egyszer kimondtam már, legyen rabot, üdvögyön úgy, ahogy nevezted. Te így szabod meg. Így királya. Békéjetek meg, balját mindenek. Védjétek egymást, martátok kegyetlen. Siessetek egymást szeretni. És alázatban a jóságban hódolni azt, mi töltődök el meg azt. Akármi van, mit tesz? S te, Márció, krónikádod ezt a szép kalandot, hívjön a fölényed. Az időkúlás már sokáig